Egyetlenem, szultánám. Sóhajom halkrezgését csak mélyen áfújtva tartottam magamban, mint testemnek rabja, s egyetlen fájdalma. Mi lelkemet zugró parányi tövis, de néha ez olyan akár az aknamező, hol pettyes labda pattan esztelen, s félelmet nem ismerve. E labda a bizonytalanság labdája, s szüntelen üzemel, de hol nálam, hol pedig másnál. Szultánám, csekély a szó, mivel mondhatnám, mit érzek irántad, s bár tegnap a mennyben jártam, hogy méltóra leljek, letessékeltek azzal, hogy a szavak bönthetném, miképp szeretlek. Talán nem is így szeretnélek, ahogy most. Én, drága szultánám, szerelmem. Azt hiszem, kevés a föld minden perce, hogy megértsem, mi történt, de elég egyetlen pillanat, hogy felfogjam miért. Nélküled nem fény a fény, nem hő a hő, és semmiképp sem szép a szép. Te vagy a mindenség megtestesítője, a frissen belélegzett oxigén, a legfinomabb falat, a kellemes nyári zápor. Szerelmem, szultánám. Én tündöklő madaram, ne szállj el. Én egyetlen boldogságom, ne hagyj el. Szerelem ez, szerelem a javából. Közelség egy nyugtató, mint csecsemőnek az anyja szívdobbanása, távolságot pedig kínzó és soha nem múló érzéssel tölt el, mint egy rideg téli este. Hát szerelem ez, szerelem a javából. Hangod a legszebb hangszernél is milliószor szebben cseng, és egyetlen ember, ki játszani tud rajta, az te vagy, szerelmem. Szemed a föld összes folyójánál tisztább,